Élesz fel, te nyomorék. Élesz fel. Csinál újra. Nem, most már nem. Élesz fel. Várjál. És megfog, és így mamuttal helybe lövöm. Így könnyebben elviselhetjük a hőséget. Na. Lőnek engem. Kurva jó vagy! Reggelis. Mi? Ez felrakod? Az jó. Dick. Az jó. Ez kibri. Véletlen. Vigyázz, mert nem bombát dobtam. Csak úgy. Szívesen. Várj meg engem, te cigely. Gyere ide. Gyere ide. Ott is van. Azt majd vissza fogjuk játszani, srácok, ezt így vissza van. Most így szépen visszajátszani, köszönjük a lunchködet. 10 méterre vagyunk tőle, nem? Ez olyan vicces volt. Mire éleszel egy, gyere ide. Gyere felfele. Ne ratatálsz. Hol? Mire ott éleszel lent a gátnál. Mire gyere, takarodj lefele. Aha, ott van az a nyomorult. Ó, van egy trimmer. Dani, hallod, majdnem a szívbajt kaptam. Mi lehet? De leesnek a pics. Na, a legbiztonságosabb. Aha, ott van. Lőjük kell. Várja. Bement az épületbe. Nem esek. Semmiben lógsz. Én. Igen, semmiben lógsz. Én nem. Menjek arra a lépcsőre. De én is semmiben lógok. Viszont, ezt fognám, és így levitelném alól. Ez kicsit kirégyelnél. Nem mondok semmit. És így elképzelem most, hogy fogják, és így telébe kilőtt. Ott a Biggie, gyere. Au. Ez fél HP, nehogy gyere, legyere. Kupolákkal leépítek. Ilyen az építőszmester. Mi nem, van valami medkited? Van valami medkited, vagy valamit? Nincs és semmi. Az jó. Dani, itt az, aki bent az építményben. Hát nem, ketten is. Az szarügy. Szedjük le? Hát... Gyere, ugorj. Azt a bánatos körköltös mindenit van. Figyelj. Gyere. Ott, téged öltelek meg. Au, én haltam mire. Én haltam. Én itt maradtam egyébként. Köszönöm szépen. Tögön? Na. Mire, itt van... Itt van... Dani, töltünk. De... Én mondtam. Figyelj meg, hogy meg fogom őt ölni. Hajra. Nem tudlak. Megölted? Az az medálos. Mire, menjél oda. Mire, vedd fel a kesztyűt. De ne, csak... Szép. G to the G. Innen! Nagy hátba figyelsz! Megvan. Jaj, nem már. Szállj már le erről szarra. Ja, hoppá. Persze, tehát én ezzel tisztában vagyok, hogy én is egy undorító ember vagyok. Oké. Szedd még. Jó, engem mindjárt ki fognak szekkolni.
60. Menjünk rá, menjünk rá, menjünk rá. Jó. Várjál, Tényleg ez az új rota. Shiftelj. kontroll. Ne! Jaj. Bent van a körben a medálos. Jelzi, az izé, kivé. Ah, ott valahol biztos bent van a körben. Vagy a körön, vagy a viharban. Na. Várjál. Jön ki a viharból, várjál meg. Ejtő. Valaki gliderrel? Csak hol? Itt van. Rohadt gliderrel. Ja. De jó. Kifagytam, várjál. Szép. Dead. Nice. Exotic fegyvere volt. Kettő anyanyag. Mikor van egy tölteni egyet, nem? Már, aha. Töltsük be. Jó, én be vagyok. Oké, na várjál, megyek kicsit biztonságosabban. Hú, na várjál. Most én izgulok. Danik, valaki glider. Aha, ott van. 14. Ott 14-es tőlem. Menjünk rá, menjünk rá. Aha, ez a medálos. Hol van? Ezt tudja. Nehogy megjelenjen, nem szigorú. Jó. Itt van. Öljük? Aha. Jó. Kilőtted? Honnan? Kis nyomorék. Ó, Danik, tapog! Jó van. Jövök. Azt a ruhában leszek ki. Minden, gyere befele. Gyere a körbe, gyere befele. Hol van? Gyere a körbe. Tudja. Megöltem. Jó, gyere ki, gyere ki. Kint vagyok. Nem volt koronája úgyse. Várja. Én bemegyek a medálért. Várja. Go. Medálja. Biztos? Biztos. Nem biztos. Nem menjél be inkább, Dani. Nem. Szívuralmam van. Menjél már, te nyomorék. Oh. Hát ez nem volt. Van medkited? Vagy csak jackot, csak jack. Ott sincsen. Hú, basszus. Te van medkit. Adja. Vendegage. Tényleg. Csak vendegage. Az mi? Jó, az se baj, az se baj. Te kerül. Jó. Ez a giroszpár. Jó, nem baj. Hol a bálba van? Belőtt? Én nem lövök. Jaj. Mondjon, hogy bemenj a körbe. Most Jó, van, várjál, mert még... Dani! Ez azért ott a kocsi. Oh. Kocsi. Gyere, kocsi. Vezess. Ej, menj. Merre? Egyenesen arra. Itt van. Hú, de nagy szívrom. Szedjük. Aha. Aha. Gyere. Tökre. Testvér. Ott van! G to the G. G to the G, mi van, fater? Úgyse volt koronája, mindegy. Itt kell játszani. Ott van. Nagyon szép. Bye, Na, bye. én megyek lobbizok, hallod?